Na befutunk, geci Szabika, most azonnal add ide a vépet. Blanco! Szólja. Itt vagy velem, tesó. Hogy a faszomban nem emlékszem. Várja, figyelj! Budapest Elgom! Ötvezet! Fejem forma ötletekkel, ötletel a peremem. Betekerek a bróval a kecóba és bekerelek. Mert vereget a bánat, hogy többé nem látom szádat. Ez se elég át, bár köcsök kétszínű állat. És már fárad a tom, várjon a gomb. Pára adódjon a várba, ha fárad a blokk. Én csak követem az utam és remélem, hogy megmutatja az élet fényes és sötét oldalán levő kutakat. Várj tesó, mondom ne állj tesó. Csak lát a piacigit, ölöllök hárítón. Legalább hárítom, mit téged kábítón. Baszogat és szarok mindenre, megyek és tegelem a padokat. Zeném tudást adogat, de neked ez csalogat. Manipulatívan adom át, ne nézd a karomat. Fumi ez az aroma, kotta alakulat. Heső vagyok poronom, poroltósan kiporollak. Kiforog a gondolatmenetem, elágazok mióta goromba gombákat beveszem. Régen emlékszem, még kortárs tagokkal nevettem. Most portás, tettetek megválogatom, kit engedek be. So Blanco, gyere be. Nyitva az ajtó. Hátsó is felszó, nyugodtan. Berúgom az ajtót, megkérdem mi a fasz van, nem kell több mint 2 perc, hogy a kurvát kiakasszam. Beléptél az ajtón és tesó már megint pinaszak van. Beszívok és esétáló kapitkadatban. Megint váltom a flót, váltom a cash-t, váltom a hót, váltom a flash. Áldozatok az emberek, akiknek én minden nap áthozatok. Magamba zárkozó kivente egyszer látogatok. Ha lelépünk maximum, akkor lesznek 10-ek. Sokat projektálok, én egy mozit elét kivetítek. Visszahallok mindent és a sztorit mindig színezitek. Öregszek, mi a szátokból a faszon kiveszitek. A tesó megszólal, hogy együnk, nekünk évek kellenének ahhoz, hogy józanok legyünk. Mi jobbak vagyunk nálatok, nem köztetek van a helyünk. Nem tudom kinek hiszed magad, hogy majd felszólalsz ellenünk. Na mindegy, hagyom is a gecidős srácok, ismeritek már ezt a sztorit. Faszom, ez egy babazsúkból. Várjál, mondom mi ez, ami amúgy ellenünk nem, mert így is úgy is nyerünk, de várjál. Yeah. Ez egy kompetíció, töltsd ki petícióm. A lecke annyit állít, végbe viszem misszióm. Az önbizalmam is bellissimo, a takkajakra geció. Geci flow, ez tesó, megbámulna engem getióz. Britekkel kennió, füles meg Powerade, azt táncolok, mint Chelios. De témát kéne váltani, akár ami akár tanítja, hogy nem kéne ártani. Már várnak, hívnak gyártani, a májba kéne mártani valamit, ami előre visz. Szóval inkább ne játsz újra, pörgesd a kövi tracket és hallgass meg, mert amúgy az előre visz. Tesó, végigpereceztem a kibaszott popfiltered.